Sziasztok, Black Venom vagyok, és ez itt a Vampyr harmadik része. Az előző részben hát főleg dialógusokat csináltam, megismerkedtem így nagyjából az NPC-kkel, hogy mi jellemző rájuk. Hát lehet, hogy egy kicsit unalmas rész volt, de most ez van. Jobb szeretek mindent tudni az NPC-kről, hiszen ez inkább egy nyomozós játék, ahogy eddig így kiderítettem nagy részben. Úgyhogy most eljöttem elsőnek is ide, hát hogyha megnézzük a térképet ide, de hogy egy rejtek helynek is számít ez, Morty még házába, mert ugye megkért, hogy hozzam már innen a levelét, Gozbikék helye, és ha ide bejövünk, itt találtunk egy gyűjthető cuccot, ez az összehajtogatott levél. Rájövő édesanyám, mire megtalálta a levelet, addigra én már elmentem. Szeretném, hogy tud, nem miattad mentem el, a létezés nyomasztó súllyal rám támaszkodik, ezért hagyom ezt a világot. Ezek az idők túl sokak nekem. Néha úgy érzem, hogy Baudelaire a verseit a saját szívem visszhangjaiból írták. Amikor az alacsony nehéz ég súlya olyan, mint egy fedél, a lélek a fényhez fájlódik, és az egész széles horizontvonalat elrejti a bármelyik éjszakánál szomorú fekete nap. Olyan gyönyörű, mint amennyire fájdalmas, édesanyám. Nem szenvedhetem át tovább, nem akarom, hogy megpróbálj engem meggyőzni, és úgyis csak az elkövetetlen fogod ezzel késletetni. Mert én ismét megcsinálnám, ha intéznéd, hogy egyszer megments, elbúcsúzom tőled, fiad Mortimer. Mortimer Goswick does nothing to hide his desire to die. I could give it to his mother, but doing so would betray his trust. Ja, hát egyenesen neki kell odaadni, nem szabad odaadni az anyjának, mert akkor azt hiszem a küldetés is bukta lesz. Úgyhogy ezt nem akarom. Hát itt is lehet így craftolni. Mi van még itt? Egy kis pénz. Egy kis csórók. Az ajtó nyitva. Ja, itt van egy másik ilyen oldalról. Meg lehet közelíteni. Ez le van barikádozva. Itt lehet aludni. És itt egy gyűjthető cucc, a szörny anyja méhe. Igenis termékeny. A vámpírok a vérükkel teremtik meg balga utódukat. Ezzel mindannyian tisztán vagyunk, néhányunk meg a folyamatot is látta, de vajon mi történik? Ez egyetlen mód, hogy a vámpírok szaporodjanak? Vizsgáljuk meg, hogy mit tudunk eddig, amikor egy utódot kíván létrehozni. A vámpír nem harapja meg áldozatát, hanem megitatja a saját vérével. A legtöbb áldozat a harapás után meghal, de néhányuk túléli, hogy maguk is vérszívókká váljanak. Ez csak akkor történik meg, ha teljesen alkalmazkodtak, így vagy úgy a vámpír vérhez. Nem a ragadozó harapás, hanem a vére az, ami megfertőzi az áldozatot, aki majd átváltozik, ha egyáltalán túléli a metamorfózis szenvedéseit. Úgy tűnik, hogy a vámpírok közösülés útján is tudnak szaporodni, a vámpírok párosodnak, hogy létrehozzanak egy gyermeket. Nemi közösülés egy vámpír és egy ember közt ritkán jár utódokkal, de néhányuk így is, úgy is megpróbálja. A vámpír terhesség csak néhány hétig tart, és a fájdalom majdnem elviselhetetlen az anyja számára. Ha az anya halandó, akkor nem éli túl a szülést. A vámpír a méhéből jön elő, szétszakítva a belső zsigereit, ha az anyja egy vérivó, akkor lehetséges, hogy túlélés regenerálódik. Egy újszülött vámpír gyorsan növekszik és nagyon alapot válik kifejlett vámpírra. Az korrekt. Tehát így szaporodnak a vámpírok. Magán megitatják a vért, aztán megszüli, hogyha vámpír, akkor túléli, ha nem vámpír, akkor meg belehal. És itt van egy lezárt safe. Gondolom majd Mortimertől kéne elvennem, majd hogyha megölöm. Majd hogyha elég mindent tudok róla. Most elindulok a dokkok fele, mert itt is van jó pár ilyen gyűjtető cucc, meg gőletés, minden szar. De hogy elindultam, itt van egy boss. Egy mini boss, mondjuk egy 16-os, én még 3-as vagyok, de hát ha meg tudom ölni. FG Griffin. Úgyhogy csak hátba támadom.
Aha, júj! Basszus, fel tud csapni, az a baj. Most még clone jutsuzik is. Nem is tud ideig kijönni, az a poén. Végül is azt is csináltam, hogy ideig nem tud eljönni. Hátba is tudom támadni akár. Nem mit világítom, hogy a szeme. Na, Griffinnek annyi. Nem is dobott semmit. Hát, oké, akkor ez csak XP. Itt találtam egy ilyet, hogy Dr. Strickland listája. Ezek vannak rajta. Ez is egy ilyen nyom-szerűség, itt tenne a hullánál. Található Griffinnel, hát itt volt Griffin is amúgy, onnan lehet. Ha jövünk ide a dokkokhoz, itt van ez a ház, és akkor itt az egyik székben ott találtunk egy ilyen levelet, ami Bob Digbyről szól. Hát legalább fél, hogy a verőlegények megverik konkrétan. Úgyhogy ez is egy ilyen újabb nyom. És egy kicsit lejjebb jövünk, akkor itt találkozhatunk is Bob Digbyvel. Csak most nem is akar beszélni, mert cigizik. Hát akkor addig veled beszélek. Te ki vagy? Good evening, miss. I am Dr. Reed. May I ask... Who are you? As I just told you, I'm a doctor. The Pembroke Hospital, you say? I ain't paying any bill left by Clay. I'm not here to collect payment, miss... Miss Edwina Cox. Ja, az meg a Clay Cox anyja, mi? Fancy buying something from me, maybe? Na, mit lehet tőle venni? Edwina Cox. What can you tell me about your work? I'm a businesswoman. I buy and sell things, and I send my wet boot boys after anyone who don't play nice. Lucskos csizmajú legény. Member and shopkeeper. Can't be easy running double shifts. If you're interested, I may find use of a doctor who can freely walk across the city, you know. Hát... You're quite blunt, aren't you? I like people who know what they want and say what they think. I'm not interested in a career in the criminal underworld. Fair enough. Stay away from us then, if you don't want to get hurt. Since my return from the war, I don't feel that concerned. That's exactly what that stupid trade unionist claimed after he attacked one of them. Ja. Még öcsém megfenyeget. What can you tell me about this part? You can't trust anyone around here. As soon as you lower your guard, you can... Really? Don't you think that's a little bit excessive? Bastards, all of them. This region only responds to violence and threats. Erőszakos jelentés, abban az van bőven You majd. sound like you're thinking of somebody in particular. Take the grave diggers of Suffolk. They must... Looting corpses in a mass grave. whatever. Hey, since you're a doctor and all, maybe you can... Új nyomozás, sírrablók. Tell me about the man you and Booth killed, Edwina. The bastard killed one of us and received retribution. There's nothing else to say. Na, a Retributionről beszélünk itt. What happened exactly? I don't know and I don't care. One of ours was... So you have no idea what really happened? No one messes with the wet boot boys, Doctor. Senki. This is our territory and this is our Lucskos law. csizmajú legények, öcsém. Ez a magyar folytás, semmi. And your conscience is clear. You kill without hesitation. Violence is an efficient tool, Dr. Reed, when used properly. So you decide who lives and who dies. Yes, Doctor. Just like that. Tiszta, mint valami dreadbíró. Én jöttem el, én vagyok a bíró, a hóhér, minden.
Edwin a kokszal ne szarozzon senki. Jó. Jó sok mindent tanulhatott a gyereke az anyjától. Can I see? As long as you have. Na, miket lehet venni tőle? Töltény, sörétes lövedék, átlagos markolatrész. Hát ilyen nagy részét, hát nagy része ilyen kacat, meg ilyen alkatrész babráláshoz. Öcsém, kéne nézném bele egy ilyen nagy alvilági asszony. Na, már lehet veled beszélni. Are you some kind of vigilante patrolling? Something like that, but the police aren't in charge here, we are. Ő maga a rendőrség. So you're a concerned criminal, is that? Using funny jokes about me and my boys, are you? Fuck. I saw many men like you during the war, Mr. Digby. Greedy. I could kill you for saying that. Ja, még ki is nyílt, még fenyeget. So, tell me about your gang. What? Have you got a death wish? You really want? Well, yes. You seem... Oi! I'm the boss, all right? The wet boot boys work. Lucskos csizmáj. What can you... Things ain't that bad, thanks to us. Well, you're not doing a very good job. People are still... Yeah, well, we can't be everywhere all the time. And if Wiener says if we can... More efficient. Really? You should probably tell... Incredible. You know what? You're lucky she can't... Goodbye. Hát... Mondhatni nem lesz kár értük, hogyha majd megölöm, miután minden nyomot tudok róluk. Good evening. Hello. Tell me about them. The bar. Who Digby looks at you with love-struck eyes. Tell me... You have no idea how refreshing it can be for a woman to receive all the... What is it, Doctor? A woman's not supposed... Hát... nem szabadna ez hogy lágy a szíve. Hát... Őszintén inkább ezt mondom, mert kihasználja. I believe you manipulated Booth Digby to get every... Poor bastard is good to me, if you must know. So you're just like any other couple, after all, are you not? Yeah, we're so ordinary that I'd put a book... Goodbye, Miss. Gyűlnek itt a nyomok, de amúgy szép kis pár ez. Na és akkor... Good evening, sir. Whatever. Don't you recognize me? We met a few nights ago. Don't take it personally. I spent a lot of energy forgetting what I did the night before. Yes, you had definitely drunk too much then as well. És már megint eléggé részeg. I'm Dyson Delaney. I'll try to remember you. What do you do for a living, Mr. Delaney? I drink. I drink in the morning and at noon. I Mit drink at dolgozik? night, Hát iszik. and then I drink some more. Itt egy átlagos magyar. Why do you drink? Maybe it's because I prefer dying slowly. Death can... You sound very sad, sir. Don't you work? I'd love to, but I don't have the time. Didn't I tell you? Szeretne dolgozni, de nem tud, mert elfoglalt kezivászatta. Is there anything in particular that you like about this part of town? How dare you say such a thing? I love this... Olyan barátságos, olyan vidám. Ja, aztán jönnek a lucskos csizmán legények, aztán széttaposnak. No reason at all to rejoice then. Life is hope. Let me tell you a story. Jó, folytasd. All right. A few years ago, when I believed a resolute man could change things... What kind of tragedy? It was a bomb. You lost people you... I've lost everything. But you know what? I'm sorry. It's okay. If you ever find the plan. Jó, hát megtalálom majd neked a helyet, hogy hol robbant az a bomba. Is there anything in particular that you like about this part of town? How dare you say so? Why are you... Cynicism is the polite way to express despair. No Let me tell you. Another... Ja, hát úgy látszik.
Surely you must have had dreams and... Sure, I wanted things to change. Sounds like you were an idealist. No, sir. Anarchista. Do you really think the world is that bad? No, I believe we all can choose to make it better. I want to know more about your past. I'm still an anarchist, Doctor, make no mistake. I just reject Do you still see your comrades then? No. I hope they'll come to share my point of view. Do you believe in a bloodless I do not believe in much anymore, Doctor. But Hát nem nagyon hisz a békébe se. Goodbye. A részeg forradal már. És akkor visszajöttünk a bárba. It's locked. Na, eddig ez a felső rész. Ja, igen, itt beszéltünk ugye Swansea-val. Swansea faszival. Nézzük, nem lett semmit összegyűjteni, de jobb bejárni. Jó, hát akkor... Evening, miss. Well, I never. I'm much more myself than when we first. Welcome back to the turquoise turtle then, Doctor. Na, mikről beszéltünk? What can you tell me about this area? People don't appreciate that line of questioning round You here. look concerned, Miss Cavendish. If you're uncertain about your safety here, the docks might not be the right place for you. I've got responsibilities. And it's not like I've got the money to move anywhere else. Fel tovább állni. This place seems, how shall I put it, very colourful. I'm sure it has We get people of all sorts here. It's that... Your boss must be quite the negotiator. Yeah. Tom's a great bloke. So this bar is neutral territory. Yeah. Tom's convinced. Excuse my curiosity, but Something bothering you? What, my name? Or my Nehogy zavar, miért zavarna? believe me, I never judge someone on their place. If that's true, you'd be one of the few not to make fun of me. I'm sorry if I worried you. I would Nosy. My dad was a sailor from Bombay. And Sabrina, tell me about your true I feelings. love Tom. Not ashamed of it. Don't care if the customers joke about it neither. Who's mocking you? I mean, we're always together. Does Tom love you? Yeah, but he's always reluctant to take it further. Hát na, a szolgálvány összeállt a pultossal. Miért? Ebben semmi gond nincs. Goodbye, Miss. Good evening, Tom. You remember me then? Thank you for your hospitality. I'm still Tom Watts. Welcome back. What can you tell me about this part of town? It's not that bad. Thanks to people like the sad saint of the East End. Who? Sean Hampton, our own private holy figure. Few are foolish enough to make peace with the gangs. Sean is one of them. How is it you can keep this place open? This part of town doesn't seem particularly safe. Well, since everybody needs a drink, my pub is considered neutral ground by most groups. I see. So you get pressure from all sides about how this place should be run, do you? Or something like that. Nothing that a few wise words and a bottle of gin can't solve. Hát végül is akkor nekik dolgozik. Mond csak azért, hogy tudja vezetni az üzletét. You're something of a figurehead around here. I'm only pouring alcohol for everyone to forget their troubles. Sean Hampton is the one giving them long-term hope. Since I'm here, is there anything I can do? Perhaps, Doctor. Peace partly depends on my stock of gin. With the epidemic, my supplies are running Hozzak neki low. How gint. could a physician help you in this matter?
I have a small warehouse just past the quarantine line. Perhaps, with you being a doctor, you could go there and come back? Doctors aren't immune to disease, you know. Very well. Show me where it is. I'll see what I can do. Oh, thank you, sir. Here's the key to get in. You're about to save many dry throats. Ajjaj. Szóval a karantén terület mögé kéne mennem. Hát, az biztos lesz valami. Nem lesz olyan egyszerű dolgunk, hogy bemegyünk, kisítáljuk, elveszik a rumot, aztán csókolom. Hát, ilyenkor mindig van valami. Why does your waitress feel in danger working on the docks? This part of town is dangerous for all, but for women it's worse, as always. Sabrina is a brave girl, but she can't help feeling in danger. Do you think she has good reason to feel this way? Are you not worried about her safety? Of course I am. The truth is, she's tougher than me deep inside. She just has to learn to control it. Sabrina seems very fond of you, Tom. I like her too, I really do. I know I'm her boss, and I'm much older and all. But I like her for sure. What is bothering you then? Sabrina is an angry one. She wears it like a coat. I'm not sure I can make her shed that anger. It hurts to see her like that. Goodbye, Miss. Hát na, éljenek együtt nyugodtan. Találkoztam egy ilyen nappalió is. Some questions, if I may. Don't like questions or doctors. And the name is Seymour Fishburne. If you must know. Fishburne. Seymour. What can you tell me about this part of town? A shithole filled with maggots. Liars and thieves, all of them. Are you thinking about someone in particular? No, hate them all. Especially these petty, whining little Sure. shit beggars. Is there no one who deserves your leniency then? Well, Tom from our local is somewhat of a decent bloke. At least, unlike most maggots, he knows how to listen without opening his trap. Van az. Szerintem itt mindenki bunkó. What's your Man. occupation? I take care of my mum. That's what I do. She's the only good thing in my life. Even though I don't treat her so good. You seem upset. Is something bothering you? I lost the necklace I bought her. I'm a fucking idiot. A worthless idiot. Gondolom meg kéne találni neki a Sometimes it's nyakláncát. hard to be a good son. I just want her to smile. No, I was thankful for her patience, appreciated like. God knows she deserves it. Hát, na, jó szívesen csak az anyjának szeretne segíteni. És úgy látszik, ennyit tudok beszélni vele. Goodbye, Miss. Hát megkeresem én neked a nyakláncot, ne aggódjál. És te ki vagy? Hello, boy. Hello. Good evening. Did I scare you? You have nothing to fear from me. No, it's just that people prefer to avoid me. Ó, fiatalnak tűnik, az közben I'm a meg... doctor. Mert hogy idős. My name is Rufus, sir. Rufus Kingsbury. Rufus. What can you tell me about this region? It's all about staying out of trouble. But since most people prefer to avoid me, it's pretty easy. Why do people avoid you? They call me Rufus the Curse. The Rufus is is a bit of a bad luck charm. Have you ever thought about leaving? Where else would I go? At least I know these streets and some people around here. This is my city, for better or worse. Félnek tőle, mert el van átkozva. What do you do around here, Rufus? I listen to the news on the docks, sir. And Do you have a job? it's hard to work, what with my head and all. Since I was a boy, I've always had trouble remembering what I do and why I do it. What do people say about this place? Things have been tense between the wet boot boys and the communists. They both feel they should run the docks. A dogban akkor igazi háború van. Are you alone? Where is your family? I don't have any. My parents are dead. So you have no home. You're sleeping rough. No, I mean, yes, I live on the streets. I have no home. This city has abandoned so many of its children. It's tragic. I've known worse.
I'm not all alone. I have Mrs. Fishburne. She's been very kind to me. Why do you think she's so considerate? I can't say, sir. I guess she's a good soul. Sometimes it's like she replaces the mother I lost, even if we're not related. Stella Fishburne. So long. Szegény szerencsétlen. Nincsen szülei se. Még jaj, legalább az a Stella akkor. Good evening, madam. I'm Dr. Reed. Could I come in? Why? What do you want? Ja, akkor ezzel I beszéltek. work at the Pembroke Hospital. I'm investigating the flu epidemic in this area. Oh, the Spanish flu. Well, that's quite liberal of you, Doctor. But this is no time to be knocking at people's doors. Nem, tökéletes idő van. Szükséges hipnózis. Ahogy ezt abból hipnotizálni kell lesz majd. I'll leave you then. Jó. Hát akkor vele nem nagyon beszélgethetek. Csak hipnózis alatt. Aztán itt eljöttem errefele. És itt a dokkoknál itt lefel kell jönni erre a részre, és akkor jó, itt egy megmentendő polgár. Utána olvastam, a megmentendő polgárt azonnal csináljuk meg, mert ha nem, akkor meghal. Aztán passzhatjuk és kúrosok mindentől elesünk, úgyhogy azt azonnal csináljuk meg. Úgyhogy itt volt 3 Vampyr, azt megöltem, és akkor itt ezt ki tudom szabadítani. Jó napot! Are you all right, sir? What are you doing in a place like this? I'm not sure that's any of your business. I hope you realize that staying here will put your life at great risk. Ah! I'm not afraid of these guards of Frewen, or whatever these thugs call themselves. I can still kick some respect into those youngsters. I wasn't She specifically referring to them, but are you really after these men? Why? They took my boy. I've had no news since he joined that crazy gang. So I decided to come and find him myself, to get some answers. I see. As I Archer said, your Woodbed. life is at risk if you stay here. And I'm not referring to the gangs either. You should leave, sir. Well, this part of town used to be nicer, let's say. Perhaps you're right. This isn't the best way to save Andrew. Hát nem igazán az a legjobb módja. És nem is tudok beszélni veled semmit. Ez úgy korrekt. Hát jó van, akkor fágyas íjász. Megmentett egy polgárt a következő éjszaka, visszatér a kerületébe. Nagyon jó. Hát akkor szívesen. Are you sure? Young man, I am... Hát azt mondja, hogy meg tudja védeni magát. Azt mindjárt én ölöm meg. Arra számítasz? Meg tudod védeni magad tőle? Mi ez? Nagy csomó töltény. És ahogy feljöttem, itt van egy hulla. Véres levél. Drága édesanyám, akármi történik velem, mindig emlékezz rá, hogy a fiat szeret. Tudom, hogy nem mindig tetszett az, ahogyan élem az életem, de nem fogok megváltozni. A város ezen részén születtem és nőttem fel, és nem nézhettem öbetett kézzel, hogy mi történik a szomszédjainkkal és ismerőseinkkel. Nemrég egy nagyon rossz döntést hoztam, úgy döntöttem, hogy visszaválok néhány ember zsarnokságának. Tudom, hogy meg fognak torolni, de készen állok, akár mi jöhet neked köszönhetően. Mindig szerettem olvasni. Most, hogy cselekedni fogok, csak Etienne de la Boitit tudom idézni. Csak azért látszanak magasnak, mert térden vagyunk. Többé nem fogok térdelni, anyám. Ilyesen akarok állni, akármi is az ára. Viszlátszett. Hát szembeszállt a hatalommal. Engraved under the blood on the back of the case. Jack Gillingham. Gillingham. Maybe I should return this watch to his family. Hát elviszem én. Szerencsét lent kinyírták. És akkor ez egy nyomnak számít szerintem. Mennyi minden követésem van már most. Amúgy ez mind mellékkövetés, de szerintem érdemes megcsinálni már a nyomok miatt is, az XP miatt is, meg már mellé küldi, úgyhogy egy másik meggyilkolt holttest. Tudod, de hogy mit csinálsz Jack Gillingham órájával, és akkor hogy
visszavihetem a rokonához, vagy eladom valakinek. És itt van az első ilyen braille note, úgymond, vakírásban íródott szöveg. Szöveg vakírásban. Titkos ablak. Új nyomozás, hát ezt itt találjuk meg pontosan. De ahogy a térkép szarul jelzi, tehát nem itt, hanem itt le kell menni, és akkor... Hát itt is volt jó pár Vampyr, megmentettük Archert. És ebből többet össze kell gyűjteni, hogy egy mellékküldetést meg tudjuk csinálni. Úgyhogy ez fontos. Eljöttem most ide a Stonebridge-i temetőbe. De ha ide akarunk jönni, akkor készülünk már itt. Bambúnyó bőven. De látjuk ilyen lövészek. Jó van, fenyeget itt, hogy... Jó van, gyere! Öcskös. Bum! De hogy az képest, hogy 15-ös széptőek ezek a rablók, ez a kard amúgy kibaszottul jó. Azt akarom mondani, hogy tényleg aki belekezd a játékba, vegye meg hozzá a DLC-t, mert megéri. Ez a kard, ez bitag jó. Talán lehető legjobb a játékban. Én azt szoktam úgy, hogy így fogom, azt elcsalgatom őket. Ja, amúgy érdemes használni ezt a karót, így berakni másodlagos fegyvernek, és ezzel le lehet stunnolni. És ha lesztunnoljuk, magyarul elkábítjuk, akkor ki lehet szívni a vérét, és akkor ugye tudjuk használni a képességet. És a vérszívásán nem is tud védekezni, tehát lesztunnoljuk, kiszedjük a vérét, és akkor úgy tudjuk magunkat is gyógyítani, stb. Ez egy jó módszer. There you are! Gyert csak! Úgy! Az meg ott végignéz, hogy megölöm a társát. Most eljöttem a temetőbe, és akkor itt is kaptam egy polgári küldetést, hogy meg kell mentem ezt a polgárt. Ez egy veszélyben, úgyhogy én meg is mentem. Így. Ezért mondom, ez a kar kurva jó. Macskos vámpíroknak ennyi volt. Jó, majd itt van már segítség, nyugi. Bezárta magát a kápolnába. Te ki vagy? Are you all right, miss? I don't know. Who were those people? They wanted to kill me. Why? They've lost their minds in the epidemic. They won't come back. Bolondok! Most szabadultak a Dili házból. I'm investigating this disease. I am Shaoshun. Micsoda? Thank you so much for helping me, Mr. Reed. Egészségedre. I must go to the cemetery now. Goodbye. Hishon. Hát nem is tűnik kínaiak, vagy japánnak. Mindegy. Megmentettem, úgyhogy... Shouldn't you go back home? Maybe later. But for now, I need... Beszélnie kell a férje, aki itt van a temetőben. Hát... És itt egy ládikó, ami zárva van. Ha eljövünk ide, itt találtunk egy gyűjtető cuccot, ez a szent szimbólok és sárga rész, az utolsó az vámpírok gyengeségei közül. Nagyon szebben készül a vámpír, annál, hogy félnek a szent szimbóloktól. Hát, ja, a kereszt. Amit tenni a hullánál lehet találni itt elrejtve. Ha jövünk erre, itt találtunk egy rejtek helyet. Meg itt ezen a részen. Ide bementünk a Stonebridge-i csatornába, csak azért mutatom meg, mert erre nincsen semmi jelölést, amit furcsálok. Talán jobb egy ilyen egyéni jelölő. Ezt miért hagyták ki amúgy a térképről, hogyha felfedezem, nem értem. Meg ezzel itt megnyithatunk egy shortcutot magunknak. Ha eljövünk ide a temetőben, itt találtunk egy csókát ide a gödörbe esve, és akkor szerezhetünk tőle egy ilyet, hogy egy furcsa formula. Ez fontos, mert ebből tudunk majd ilyen gyógyszereket gyártani, és a gyógyszer az itt eléggé létfontosságú. Úgyhogy ezt a csókát keressük meg. Eljöttem most erre, itt van egy rejtekhely,
Vagy viszonylag így hát ilyen részletekben vannak helyek, de amúgy könnyű megtalálni, csak egyszerűen meg kell járni. És akkor itt van egy csávó. Hello, sir. Sorry to disturb you at this hour. I'm a doctor inquiring about the De ez epidemic. vak. May I come in? A doctor, you say? No, thank you. No, thank you. És nem is lehet beszélni vele, mert hipnózis szint kell. I shan't insist. Goodbye for now. A vaknak mondom, hogy a viszontlátásra. Jó van. De szerintem tudja, volt, hát a szeme az olyan volt. De úgy látszik, Jonathan Race-nek nem esett le. Mindegy. Ez poénos volt. Megszólalt volna, a kurva anyádat, hogy neked meg a viszont hallásodra süketülj meg. Befutottam egy minimoszba, hogyha erre jövünk, akkor óvatosan. Itt az első, a boss, kény tiszteletes. Lássuk, mit tudsz. Stop, vampire! Aha. Gyere. Júj! El tud csapni a botjával. Meg ez jobb, hogyha nem megyünk a közelébe, amikor ezt csinálja. Hát ez meg is halt. This man stunned me with his faith. His crucifix. This is not good news. Hát ez nem túl jó, valóban. De gondolok, olyan furcsa a játék ez tényleg, hogy első nap. Nem is pihentem semmit. És konkrétan a játék, hát szerintem egy negyedét, ha nem felét meg lehet csinálni azzal, hogy nem pihenünk. Hát mi ne pihenünk? Néha irigylem azért Jonathan Race-t, hogy most hogy Vampyr, de úgy, hogy nem pihen, annyi mindent megcsinál egy nap alatt, ez hihetetlen. Mondjuk. Az is furcsa, hogy itt olyan, mintha egy időburok lenne ezen a város felett, hogy így sose telik el az éjszaka, itt megállt az idő. Itt csak akkor megy tovább az idő, hogyha én azt mondom. Úgyhogy kicsit fura ez így a játékmechanika szempontjából, hogy ennyire ki lehet használni, hogy nem pihensz. Hogyha már megvolt az első minibosszunk, itt tovább jöttem Whitechapelbe, hát ez a Whitechapel egy eléggé veszélyes terület. Meg ez a temető, mert itt a temetőben ilyen jó, csak vámpírokkal találkoztam, de itt a Whitechapelben sok a bandita. Meg egy miniboss, és ahogy itt jöttem tovább ezen a részen, ott van egy hatalmas bestia. Szóval az első vérfarkasunk is. Nézzük meg, mit tud, hát remélem nem fog meghalni. Gyere csak ide, szép apám! Hát az meg se bírt ütni. Szegény vérfarkas kukázott. Töltény. Nem is néztem, mennyi XP-t ad, de talán 500-at. Hivatalos egészségügyi figyelmeztetés. It's locked, all right. Jó. Amúgy azt tudom tanácsolni, hogy megyünk, így össze-vissza, mindig nézegessük meg a kapukat, hogy hát ha találunk sorkatokat és nyissuk ki. Később hálásak leszünk érte. Hát nem tudom, hogy minibossnak számít, de itt, hogy feljövünk a vérfarkastól itt a lépcsőn, itt még van még egy ilyen miniboss-szerűség. Ilyenkor nem is tudok ilyen vámpír nézetben menni. A csávónak az a nagy Roger a fal. Ott is van. Roger Waters.
Hát szerintem ez így inkább ilyen kis minibossnak számít. Amúgy. De ez a kard, ez piszkosul erős. Gyere, fal! Aha, ezért hívják falnak, mert ilyen blokkoló keze van. Gyere, lőjél! Mi van? Elfejtett, hogy itt vagyok? Sokat bír, és nagyot sebez. De ezt gyorsan leszívom. Így, mi? Kell egy kis érterő. Na, az meg is halt. Úgyhogy jöttem tovább Whitechapel-en. Itt ez a srác összeveszett valakivel, ezt lős hangot hallottam. Are you all right? The bastard hit the wall next to me. I don't even know if he meant to miss. If you've been hurt, I can help you. I'm a doctor. Name's Albert. Remember it. Now bugger off. Kopjon le! Milyen kedves, hát na, hogy segítsek már rajta. Személyes kérdések nincs. What happened? Did you really steal that man's medication? Hey, I didn't do anything. It ain't me. All right. Perhaps the poor drunk just confused you with someone else. Sod off, mister. You ain't got no clue what's going on here. Bastard was a soldier in the war, so now he's got the right to shoot me. It's true. I'm not familiar with this part of town. Perhaps you could help me. I said sod off. Keresem között. Hát jó van akkor Do nagy... you know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke? Never heard of her. She's pretty, I'll keep... Goodbye. Milyen kedvesek itt az emberek, komolyan. Eljönk ide, itt találtunk egy rejtek helyet. Annyi, hogy háromfele is lehet itt menni. Ez egy nagy rejtek hely. Csak annyi, hogy itt van két vámpír, ezt meg kell ölni, és akkor itt találtunk egy relikviát. Méghozzá ezt, hogy... Vér, mint függőség. A vámpírok vért isznak, talán ez lett a legkülönlegesebb tulajdonság. Ásölt altri szent pál primásra. Igazából leírja, hogy a vámpírok mennyire függnek a vértől. Hát ez van. Hát itt Whitechapel is lesz jó per NPC. Ha ide jövünk, akkor itt találkozhatunk ezzel a hölgyel. Good evening, sir. Are you interested in a miraculous cure for this unknown and deadly epidemic? Actually, I am. Then you have come to the right place. The famous Swanborough cordial is all you need to help keep you in perfect health. Oh, really? Why didn't I hear about it during my studies? I'm Jonathan Reed, by the way. Dr. Jonathan Reed. Ah, my brother has spoken of your research, sir. I'm Loretta Swanborough, and it's always a pleasure to meet a fellow healer. I'd like to see what... Swanborgi szélesítő. Magyarul pálinka. Latinul olvasható. A francba véletlenül kiléptem. Goody. I'd like to... Üvegfiola, kodein és ópium. Goody. Nem szükséges. Do you know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? I don't like to talk about competition. Competition, you say? Never met her, but it seems she provides some sort of medical care. Tell me, who intrigues you most in Whitechapel? The region itself is something to see, but I would say Camellia the mute florist who gives away her flowers. What do you think of the locals? Most of them are afraid or desperate. They all come to me eventually for my remedy. Is there anyone I should avoid? Cadogan Bates, without a doubt. The bloody bastard remorselessly exploits poor migrants as soon as they get here. Cadogan Bates. Goodbye.
Hát nem sok mindent tudott mondani, de akkor ezzel a kadogon végig kell vigyázni. És akkor itt van a testvér és Benjamin Palmer, aki itt kukázik. What? Shooting a boy in the middle of the street. Not the best thing to do, wouldn't you say? What? You saw what happened? Who are you? I'm Dr. Reed, and I'd like to ask you a few Szóval most el fogsz tenni lábból, mint szent tanul? No. Look, I'm not a violent man. I'm Benjamin Palmer, doctor. No one can help me. Not even you. Mi a baj nekem? Whatever the boy did, I'm sure he didn't deserve a public execution. I swear I didn't want to hit him. It's just that I'm sick in the head, you see, and the boy just frayed me last nerve. Idegément. What is it, Benjamin? It was the war, wasn't it? Your nerves are shot, aren't they? I need some answers, Private. From one soldier to another. The doctors called me a liar. Coward. Put me in a straitjacket, locked me up. Finally, they sent me back to the front lines with a handful of tablets. És akkor most... Aztán akkor én mit mondok? De szerintem mondjuk ezt. It's a pity that doctors still practice such barbaric methods. It's a dishonor to our profession. Now only the pills stop me thinking about this shit. To not hear the explosions. I'm even scared of the dark these days. Ha is így tudjuk megszerezni a nyomot, akkor jó választottam. Csóri akkor háborús veterán, aztán háború az agyára ment. Do you know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? Have you heard anything? It's funny, I've been searching for her too. I need some pills. But the woman is a phantom, if you ask me. Really? And why is that? Word is she ain't real. She's a cover for some doctor who runs an illegal dispensary for migrants. What can you tell me about this place? Nothing to say, really. This is where I used to live, and this is where I live now. You don't have anywhere to go? No family that would welcome you? Not since the death of my wife, Albert's mother. She was sick, you see. Long before the flu and all this shit. It was jószor. You mean you used to have a better life? Yeah, I had a wife, a home, and a job. I even used to have a name. Now I'm just Ben. Ben the Tramp. Ben a kukás. Perhaps you could focus. I'm sick, broken. My son just stole my pills. A gun? Szegény szerencsétlen. Hát jó kukázást. Ha ide jövünk Whitechapelbe, itt vigyázzunk, mert van jó pár bandita. Meg egy vérfarkas, ugyanúgy. Hát ilyen raktárszerűséget kell keresni, és ide fel kell jönni. És itt találtunk egy új fegyvert, egy használt baltát. Hát, több fegyver az mindig jó. Nos, akkor kezdjünk itt Whitechapelben beszélni az NPC-kkel. Ismerjünk meg itt is. Ó! Vizsgálj ki a polgárok tevékenységét. Akkor az most pont elmegy valamit csinálni. Pont jókor kezdtem a felvételt, csak... Vagy nem? Mindegy. Majd időben. Szóval... Don't be shy, handsome. What can Christina Az meg egy do kurva. for you? I'm not looking Christina. for what you're selling. But I'd like to ask you a few questions, if I may. I'm a doctor. Dr. Reed. Alright then, but be quick. Though I usually get paid when I open my mouth. Jó.
Do you know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? Anything you can tell me about her would be helpful. I don't know her, but I know her name is Dorothea Crăciunescu. She came from Romania like me and many others. You seem to respect her. Dorothea helps the sick people of Whitechapel. Everyone should respect that. Dorothea, szóval Romániából jön. Christina, have you been examined? The epidemic is spreading fast in London, and you could be exposed, or expose others. I don't like doctors or hospitals, but I don't like you asking questions. Jaj. Mondjuk, ki tudja, hogy már mennyi betegséget hordoz az a csaj, mennyi ügyfél összejárkálhat ebbe a rossz időben. You can put your own life in danger, that's your decision. But what about your clients? If you're contaminated, you will put them in danger too. And you think that would worry me? If you knew the men I deal with, their health would not be what you'd worry about. Csak az a biztos elveszik a jó túrós brácsájukat. Considering your line of work, I assure you it is only a matter of time before you have health issues. If it is going to happen, it will happen. Right now, I need money. That's what's important. De minek az egészség, a pénz fontos. Végül is annyira utad az életedet, akkor hajrá. Tell me about yourself. Are you joking with me? People don't usually come to see me for conversation. I have no interest in your work. I am, however, curious as to what led you into this career. Short story. The war, exile, and England. This country is not especially welcoming. I've been refused many jobs because of where I am from. I had few options left. Ó, és akkor választani kell, mit mondjak. Talán keresni kéne valami másikat. Hát, én ezt mondom. I always thought I was the master of my own fate. But now I know we don't always have control over our lives. I don't judge you. You know, this money is not only for me. I have good reasons to need this money quickly. But it is not your concern, Doctor. Tippelnem kéne valamelyik ismerősének segít, vagy családtagjának. Azzal, hogy kurválkodik. Goodbye, miss. Take care of yourself as best you can. Nézzük akkor a következő NPC-nket. Szemüveges fiatalembert. Excuse me, sir. Are you familiar with this part Ez egy ügyvéd? Nem riporter. Sorry, I'm new to Whitechapel. But perhaps you could help me since you're a journalist. My name is Jonathan Reed. Dr. Reed, the famous surgeon. I'll gladly help if I'm able, sir. Ez eléggé szimpatikus fiatalembernek tűnik. Nyom szükséges, akkor ennyi. Why are the newspapers keeping silent about the Spanish influenza? It's as though none of you care. There's a war going on. People shouldn't be demoralized by news of deadly diseases. Hát... teljesen logikus. Én nem mondanám logikusnak, hiszen azért csak jobb, hogyha informálódnak. Inkább azt mondom, hogy ez szégyen. It's a disgrace. People are left to die alone. No one is properly informed of the risks. These are bad times indeed. So much for the glorious British Empire. Have you any idea of the danger you face in these streets at night? I've had to run and hide more than once from frenzied mobs incensed by the fever. Do you think the flu is really responsible for this, Doctor? Hát nem hiszem, hogy az influenza, de... Inkább azt mondom, hogy ez nem egy egyszerű járvány. I'm convinced there is more at work here than a simple epidemic. Really? To be honest, I could say the same. Some of the sick I saw or heard of. My God, what happened to them? What is a journalist doing in this borough after sunset? He goes where none of his colleagues would dare to go, to inform the country.
Na, hova? So you risked your life to reveal the truth. I saw many reporters do the same during the war. Whitechapel is the crucible of so many untold stories and tragedies. I want people to know them. That's quite honorable of you. But is the public interested? Not at all, sir. And that's why I'm an independent journalist, hoping to sell some stories. Mégis bátor. Christina Popper claims she sells her body because she can't find any other work. Do you believe her? Of course I do. Her story is exactly what I want my readers to understand. We live in an intolerant and divided nation. Do you think things will ever change, Mr. Darby? I believe the situation can only improve. And now that women can vote, I'm convinced things will change. Hát azt szoknak. Szóval úgymond eléggé jó kapcsolatot áll a kurvával. Lehet, hogy esténként eljár, aztán így úgy szerez információkat, aztán úgy írja az újságait, a riportokat, minden. Sőt, biztos. Hát akkor jó kurvázást. Most van itt egy katedrális is. És itt van egy prédikáló pap. Trükkök ellen, miről beszélsz, atyám? You are blinded by your false faith, imprisoned by your daily routine, unable to see the true horror around you. Nagy tömeg van itt, atyám, nem látja? Kinek beszél amúgy? Magába beszél, polond. Soon the time will come when you will all be judged for your sins. Even now he judges your words and actions. Hát ezt már megmondom, hogy egy papíros bolond. Nem is kell hozzá beszélni velem. The disease upon us is not an accident of nature, but the punishment of a divine Isteni akarat büntetése. Ez tipikus, hogy nem egy filmet láttam, hogy így mondjuk van benne egy pap, és akkor ez a zombi invázió, ez mind Isten műve, hogy az a megújulás, meg ez áldás Istentől, meg Isten, hogy lehet ilyen marhaságokat kitalálni? Na, látja, mit tudsz mondani. Nem vagyok a fiat, de mindegy. I am Dr. Jonathan Reed, and I just have a few questions. A scientist? You are much more lost than I thought, my son. Az előbb mondtam, hogy doktor vagyok, nem? Mert mondja, hogy tudós. What do you mean when you say that I am more lost than you thought? All scientists are entangled in a world of causes and consequences, and most of them can't see the plain truth. Quite a judgmental opinion, if you ask me. But what do I know? Blinded by science as I am. But you are seeking answers, aren't you? Answers about the Armageddon about to strike the city. Answers about the hidden truth. I am. But the answers I seek are based on facts, not superstition. What do you mean? Quite a... Well, I suppose I can spare a few minutes. As a doctor, you must be aware of the decimating epidemic. But let me tell you that this so-called Spanish flu is just the beginning of the end. What do you mean? The beast is finally revealing itself, corrupting the flesh and the heart of men. With my own eyes I have seen them, those minions from the abyss. Jaj, látott egy vámpírt, úristen. Really? And what would be your answer to this biblical threat? We must fight the disease before this legion outnumbers us. But not with scalpels and microscopes. No. What is left then? Cleansing fire. This entire city must be purged. Aha! Aha! Na most árultad el, hogy elmebeteg vagy. Szóval... Jön vele, hogy nehogy vámpírok legyenek-e már az emberekből. Mindenkit purge-olni kell. Jó van, megvan a Vampyr artasza. Tell me, Tobias,
What exactly is your plan concerning the cleansing of this city? God will recognize his own. More than once this city has risen from the ashes, hardened and purified by the flames. Mondjuk, ahogy beszél is, meg ez a... ez papírosban van tényleg. De hol van határ? Hát, mit tudom én. Science and progress are our only hope against the monstrosity hidden behind this epidemic. See, Doctor? Now you acknowledge the presence of evil within the city's walls. Now you start to admit the truth. Na, persze. Nyom elveszítve. Mi? Valamit elveszítettem. Akkor nem ezt kellett volna válaszolni. Az gáz. What do you mean when you say that I am more lost than you thought? All scientists are entangled in a world of causes and consequences, and most of them can't see the plain truth. Quite a judgmental opinion, if you ask me. But what do I know? Blinded by science as I am. But you are seeking answer. Well, what do you mean? I have... Na. Good evening. Lehet még kérdezni tőle. Have you any friends? No. But I have... Tanítványa. Where did you send him? I sent Samuel to the Stonebridge Cemetery, where the... You sent him on some preaching crusade during the epidemic. As a true believer, Samuel will... Ez bolond. Elküldte a temetőbe, hogy menjen a Szent Hadjáratra. Ez a küldetése. Isten küldöttének. Na hát. Do you know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? I don't like the liberal ideas of nurses. So you're not exactly a fan of Florence Nightingale's work. But nurses are essential for modern healthcare. Nuns should be the only women allowed to take care of male patients. It's obvious only they have the necessary moral fibre. Why do you hate Nurse Crane more than... Before coming to London, she was a member of the communist resistance in her country. Jó, hát... I have had a... Pár dolgot kitaláltam. Furcsáltam, hogy akkor rossz választ mondtam. És az a baj, hogy ha egy nyomot elbukok, akkor azt nem nagyon lehet visszaszedni. Úgyhogy ez mondhatni az első nagy hibám. Most eljöttem ide a temetőbe. Templom háta mögött van. I may not be the best informant regarding this part of town. My words speak about that which the eyes cannot see. Really? Are you an artist of some kind? I'm a poet, sir. Richard Nethercott, at your service. May I ask what you're doing at this hour of night, sir? Do you live here? Not at all. I'm just enjoying the pleasure of a quiet walk. Though night talks are always preferable, if you ask me. Especially with strangers. Hát, milyen bátor, hogy így sétálva csak a temetőbe. If you say so. But as a physician in a time of epidemic, I must caution you. Thank you, Doctor. But we both know the secret. But are you not afraid of the epidemic? Oh, why should I? I see some equity in the Spanish flu. No flesh should be saved, say the scriptures. Good or evil, rich or poor, all are equal in the eyes of the flu. Jó van, költői Manus. What are your thoughts on the terrible situation in this city? Terrible, you say? No. Of course, the death of so many innocents is a tragedy. But the scourge has not been all bad for the city. Oh, no. What are you talking about? Do you remember London before the flu? Noisy, cacophonic, quiet nowhere to be found. And now, listen to this oddly peaceful silence. Hát az is egy papíros bolond, bazd meg. Itt mindenki hülye. Ó, milyen jó, hogy a járvány bekövetkezett csendben.
Azt a kurva. Igaz, hogy több millió meghalnak, de legalább csend van. Hát... Békés csend, komolyan. Hát... Mondjuk ezt választom, talán meg ezt. Meg így elnézett. Yes. The enjoyable silence of the grave. You have a unique perspective on the situation, I must admit. Most people fail to understand my perspective. I don't blame them. But how could I call myself a poet if I veiled my feelings? Are you aware that your life could be in danger in this part of town? But this is where I must be to feel the real beat of the city. I had to come, see it for myself, alone. I understand your need for solitude, but it's not safe around here. I don't care. I don't have many friends, Doctor, and my family despises me. Kit érdekel, meghalok itt. If some misfortune came upon you, who would be here to help you? Well, you for a start, my dear Doctor. És ha nem, az elvárja, hogy én segítsek neki. Meg most ismerkedtem meg, de azért biztos segíteni fogok neked. Hát... Köpök rád. How about new? Tell me, Mr. Nethercott, why seek inspiration in Whitechapel? The place is not beautiful per se, but how to explain it? Stirring and challenging. Do you not think it a little morbid? On the contrary, sir. Whitechapel is full of life, full of beauty. Just like my dear muse, the wonderful Camellia. What can you tell me about Camellia? Not much. And that's the beauty of it. She can't speak, you know. She's a locked mystery who exhales kindness and sweetness. Nem találkoztam vele, de Camellia. Tehát azért szereti a csajt, mert nem tud beszélni. Végül is nem tud visszapofázni. And have you ever tried to learn more about her? Where she lives? How she survives? Whom she may know? Maybe I prefer she remains an enigma. Reality can be so dull, don't you think? Érdekes lesz, hogyha találkozok ez a Camelliával, hogy beszélek hozzá, aztán közben ott írogat nekem majd. Perhaps you're just afraid to find out the truth about your muse. One day, perhaps, I'll ask her to come with me. But will she still be my wild flower of Whitechapel if she moves uptown? In what way? The struggle by gaslight. If you say so. Such vibrant antagonism and vivid paradox. Vivid, of course, yes. Oh yes, the poignant distress. You... Jó, hát... I'll leave you. Ez meg akkor a Camelliával kapcsolatban úgymond, az ápol jó viszony, de... Hát ennek se jósolok olyan hú de nagy jövőt itt a sötétben, a temetőben, itt prédikál. Akkor szerintem eddig ez a legbolondabb rész az egész Vampyre-be, de hát, hogy még lesz rosszabb. És te ki vagy? Good evening, miss. I'm Dr. Ja, ez meg a Camellia, mi? I'd like to ask you a few questions. Aha, ez a néma. I know what you're thinking. A tall stranger. I know you understand what I'm saying. You're silent. Nem is tudom mondani semmit, de... azt hittem úgy, hogy ilyen papírfecnivel járkál, vagy valami. Tell me about Richard Nethercott. I am... Faggatom a német. Very well. Question time! How are you doing? What's your favorite color? Did you ever see that one movie about the dog who played basketball? Where did you have your first kiss? Did you ever see the sequel to the dog basketball movie where the dog went to space? And if so, which of the two do you prefer? Awesome! Jonathan rész legélesebb később fiúkban, hogyha nem esett le neki, hogy néma. De hogy már a költő is elmondta neki, tehát most nem is értem, hogy miért nem tudok azt a választ mondani neki, hogy hallottam, hogy néma, vagy valami. Néha így nem értem a párbeszédeket.
Komid szerkesztői visszautasító levél. Mi volt a kukában itt? Csak egy random kukázás, aztán találok egy levelet. Sycophant Publishing, Lavender Court, Camden utca, London. Tisztelt Nitter Scott úr, köszönjük, hogy elküldte nekünk a verseny tartalmazó könyvet, a legyőzött város dalait. Érdekesnek és mérhatónak találtuk, mikor először megkaptuk, de sajnos ezekben a szörnyű időkben, amikor az országnak szembe kell néznie, meg kell érteni, hogy ez a cím nem megfelel egyetlen kiadványra sem. Ezért tekintette erre arra, hogy a címet nem hajlandó megváltoztatni, és a könyv változatlan formában, vagy sehol sem történő kiadáshoz ragaszkodik, sajtal kell közön mennel, a Sycophant Publishing a második opciót választja. Szíves üdvözlettel, A.J. Morris. Richard Nitter Scott. Hát akkor megtudtuk, hogy nem publikálták a könyvét, mert nem akarta megváltoztatni. Ezt el is mondom neki. You don't really make a living from your scribblings, do you, Richard? No, sir, I don't. I work so. Ó, választani kell, mit mondjak, azt mondja, hogy... Legyen ez. When she was younger, my mother was a painter. My parents pay for my rent. You seem embarrassed. Látszik, jót választottam. I'll leave you. Hát mondjuk ennek is megvan a... Hát a ném amúgy... Ezzel legalább megnyitottam egy shortcutot. Szóval ennek is megvan a... szarcsaládi köre. De attól még az... Szerintem nem jogosítja fel, hogy ilyen papíros band legyen. Na itt is van még két NPC. Excuse me, sir. Ez is még kicsi. I have a few questions for you. Another journalist? I didn't answer the first one, so piss off! I'm not a journalist, I'm a doctor. A doctor, you say? It's quite a rare breed in this Milyen jó az part of town. akcentus. Really? But still, here I am. Dr. Jonathan Reed. Ez tuti ír. At your service. I'm Joe Peterson's son, but Colossus Joe to most. Colossus Joe. And I don't remember asking for your service, sir. May I ask what you do around here? I do whatever I want, and sometimes even more. Now sod off. Hát nem van beszédes. Azt csak, amit akarok, amihez kedvem van. Mi között hozzá? According to you, physicians are scarce in this part of town. Why is that? Not familiar with this neighborhood, are you? I guess your fancy colleagues are too afraid of being stabbed in the back. This part of town does have quite a reputation. Would you say it's justified? Totally. Look at me, for instance. I always look my opponent in the eye before knocking him out. Szóval, mondtad, ezt inkább el is nevezem, ezt a pajt Bunyós Pityúnak. Bunyós János. Elmegyek a hivatalba, rávágok majd az asztalra, s elmondom, hogy éhen fogok halni. Have you heard of a nurse named Dorothy Crane? She's a colleague of mine and is supposed to live around here. Dorothy Crane? Yeah, I know her. One of the few good souls who's there to help the sick around here. Could you please tell me more about her? She's a nice girl. Tries to help the migrants. I offered to give her a hand, but she said my reputation would attract too much attention. Hát más mindent nem is tud mondani. Hát nem megbeszédes fajta ez a pali. Na nem baj. Goodbye, Mr. Peterson. De most én vagyok amúgy ennyire magas mindenkitől, hogy... Ez meg egy kereskedő? Welcome, sir. Please take a browse of my wares. I'm Dr. Reed. I would like to ask you a few questions, if you don't mind. Doctor? Interesting. I'm Barrett Lewis. Usually I don't have time to waste with talk, but at this hour of the night I can hardly refuse.
How is business around here? Business? I have no business. Between this racket, theft, and customers getting scared, I'm losing money every day. I see. Sounds like you blame someone in particular for your situation. It's no secret Joe Peterson spends his time harassing merchants. But with me, he's trying to put me out of business once and for all. Fenyegeti a bolyós pityú. As a merchant, you see Whitechapel every day. Have you noticed anything out of the ordinary recently? What you mean besides the epidemic, the war, and all the usual crap? As long as I can remember, this part of town has been a bottomless pit. No sign of the bottom yet. Mintha Miskolcról beszélne, vagy Magyarországról. Have you been hurt? No, but that's only because I ran like hell. Those men were raving lunatics, I tell you. Not even able to speak anymore, just screaming. Violence is increasing in the borough. Yeah. A few nights ago, some blokes jumped me. Came out of one of the condemned workshops. Fever, madness, something like that. Where did this happen? Why did you go there? In the closed workshops nearby. I worked there as an apprentice in better days. Now I only go to find trinkets or tools. Too bad I was mugged though. There was good money in that little box of loot I lost. Azt gondolom biztos kéne szerezni neki. Ja. Új nyomozás. Hát majd megcsinálom. Személyes kérdés nincs. Have you heard of a nurse called Dorothy Crane? Nurse Crane? So the bitch really is a nurse then? Always thought she was just some crafty foreigner, that one. Rossz idegen. Kivel a nővér? Most nem mit mondjak neki, de... So she's trying to help her fellow immigrants. Why would that make her a villain? Dorothy Crane ain't even a real name. Something like Dorothea Craniu. Something like that. Came to England fleeing the war, I was told. That doesn't explain why she irritates you so much. Your precious Nurse Crane gives away medical supplies and prescriptions for free. I offered to sell it for a fair cut, but no. Miss Crane wanted to play the quiet saint. Vagy úgy. Nagy már pénzt kérjen érte. Na és akkor miket lehet venni tőled? Alumínium szilánk, alumíniumpor, rugó, kenőanyag, csavar, üvegfőalak, kodein, ópium átlása, apró, jó markaltrész átlása, az darab. Hát mindenféle ilyen kütyű, ami kell a kraftoláshoz. Na, ezt ki lehet kémlelni a Joe-t. So you only hurt people because you care about me? Is that it? Don't be such a brat. I do what I must to provide us with food and medicine, that's all. Mum would never have let you bully an old friend like Mr. Lewis. Shame on you. Harry, I'm your father and I love you. But don't you ever speak to me like that again. What? You're gonna beat me too? Jesus. Give me patience. Szóval csak azért akar verni embereket, hogy a fiát így úgymond el tudja látni. És amúgy itt van egy rejtekhely, nem emlékszem, hogy beszéltem erről. Amúgy ezt hát ugyanúgy ide fel kell ugrani, és akkor innen tudjuk majd lenyomozni. És itt van a fia, aki hát nem enged be, mert az apja, ugye, fej az apjától. Megpróbálom azért hátva. Your father is worried about you, boy. He asked me to look for you. So my father actually worries about me then? Okay then. Come on in. I'm Harry, by the way. Harry Potter. Dreams are soaked with glue. Petersonok háza. Na jó van, még beszélnék veled, kifosztott, mit szólsz? Amúgy Witcher vagyok. Jó, egy kis szép, minden, vádolálja csak ott. Én addig körülnézek, kifosztok. Köszönöm, hogy beengedtél.
Úgy Witcherben is ugye ez van. Beengedi az MP-t, aztán mit kell csinálni? Mindegy, és körülnézek meg. Vagy később beszélünk, ráírozod. It's locked. Jó, ez majd meg kell keresnem a kulcsot. Vagy lehet, hogy pont a faterjánál, hogyha majd megölöm. Állás visszautasító levél. Milyen tisztelt Mr. Peterson? Sajnos az én kötelességem mentesíti annatól, hogy a hajógyári állásra benyújtott társapályázat elutasításra került. Hálás vagyok önnek, hogy a beszélgetés során kifejtette nekünk a félbetegség és hitvesse által. Mindezáltal vállalati politikák hangsúlyos része az, hogy sem egykori bűnözőket, sem fegyenceket nem foglalkoztatunk. Az olyan szerencsétlen kapcsolatot híret lucskos csizmájú legényekkel ennek. Aha, szóval a lucskos csizmájú legényekkel dolgozott régebben, akik ugye ott vannak a dokkoknál. Hát ez is egy újabb nyom. Meg így hivatásos vámpír vadászok, új relikvia. Melyik volt az? Ez. Privenerzery. Azt feltételez, hogy valaki vámpír ne próbálja meg megölni, semmi esélye ellene. Jelentkezze inkább nálam, vagy értesítsen hivatalos vámpír vadászok. Clarence Crosley. Joe meg úgy volt bele biztos, hogy mindenki ide vámpírvadász. Itt van a két öklöm, elég veszélyes az. It's locked, all right. Na jó van. Harry fiam, akkor itt az ideje elbeszélgetünk. Most, hogy kifosztottalak. So, may I ask you a few questions? I'm not bothered. What could be worse? How do you feel? I'm fine. I mean, it's not easy every day, but I'm fine. I'm just tired of being sick all the time. If only I could be tough like... Well, you know. Speaking of which, what can you tell me about your father? My father is an idiot who makes idiot things. That's all I have to say. Ez jó összefoglalta. Egy hülye, aki hülye dolgokat csinál. Ennyi. Forgive my bluntness, young man, but you don't seem happy living in Whitechapel. Why should I? I never wanted to come here in the first place. It was my father's decision. And look around you. Does this look like a nice place to live? Hát nem igazán. Hát én nem adnék az apjának igazat. Azt mondja, a helyzete csak jobb lehet. Hát inkább mondom ezt. You have a roof over your head, a place to call home. Many people here are not as lucky, you know. That's exactly what my father says. Harry, you should be grateful for what you've got. But I wasn't even consulted when we moved here. If life here is so terrible for you, why don't you just leave this place? Have you ever spoken to your father about it? I don't go outside. It terrifies me so. I went outside once without my father noticing and I saw terrible things. Bloody and frightening things. So that's why you stay at home all day? For fear of the epidemic? I'm not afraid of disease or death, Dr. Reed. It's the living I'm afraid of. Milyen igaz? Néha az élők félelmetesebbek. You and your father have a difficult relationship, Harry. Tell me, did he ever hurt you? No, never. My father can be brutal and rude, violent even, but he never touched an hair on my head. What is going on between you two then? It's his job, if you can call it a job. He bullies people, men and women we know, like poor Mr. Lewis. It's just not right. Would it ease tensions with your father if he got an honest job?
Because he tried, you know. Can't say. I'd be glad if he dropped his thuggish activities, but I'm not sure it would be enough. Why is that? Sometimes I suspect it's me, Dr. Reed. Or it's this life. It's like I can't find my place. Sorry. Do you know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? I'd like to know more about her. Yes, I know her. She came here to examine me when I was very sick. She said I should go out more. Jó, hát akkor mit tudod mondani? Is there only pain? Hát konkrétan, hogy az apjaidat bezárja, nem mehet ki sehos, ezt parancsolja neki, de amúgy én nem is akarna szerintem elmenni innen, tényleg fél mindentől. Nincs sem más választása, mint hogy tűrje az apját. És akkor majd nyugodtan járkáltok ki be. Na. Azt mondja, hogy Bully Maguire. Beszéljünk csak. You again? What do you want this time? How did you become the local bully everyone is afraid of, Joe? There's no pride in roughing up poor bastards. But this is the only job I've found. And it pays well too. A job? So you're racketeering for someone else? I got enlisted by the Wet Boot Boys, a gang from the docks. I'm their muscle for their dirty work. Az izom. Túlélésre természet törvénye. Hát ahogy ezt ahogy megfigyeltem, ebben a játékban érdemes úgymond jó pofizni az NPC-knek, mert rájöttem amúgy, hogy az atyának is azzal basztam el, hogy azt válaszoltam, hogy a tudomány az pontosan minden, és nem ez kellett volna, és pont emiatt buktam a nyomot is, úgyhogy igazat kell adni az embereknek, csak azért, hogy nyomhoz jussunk, de ami kurván nem adnék neki így igazat, csak a nyom miatt. Úgyhogy szerintem ezért is kéne ezt mondanom most. You survive at any cost, even at the expense of others. Perhaps that's just the law of nature. I don't care what you think, sir. I do what I have to do for my own reasons, and that's that. I'm not sure Mr. Lewis would agree with your by all means necessary philosophy, sir. Oh, do you really think he's the poor victim here? Barrett can be as sneaky as anyone. Long ago, I even called the bastard my best friend. Legjobb barátja volt, azt mondja. Why is your relationship with your son so difficult? Harry and I are so different. Sometimes I wonder if he's my own blood. Seems he's ashamed to be my son. Why not change that then? If you used your strength to do good, perhaps Harry wouldn't feel that way about you. How dare you tell me what I should or shouldn't do with my boy? Who the fuck are you to interfere like that? Na, mondjuk azért azt mondom, hogy ön egy faszfej, akkor szerintem most neki is láthatunk megölni őt. Ön egy rossz apa. Nem legyen ez. I mean no harm to your family. But if you want my advice, this is no place to raise a child. No matter where we live, Harry will always be sick and frail. At least here, I'm respected. And no one will ever dare touch him. Harry doesn't seem happy living in Whitechapel. Why did you make him come here? I've always put my son's interests above everything else, whatever he may think. Our house is small but affordable. The walls are thin, but the door is solid. You really love your son, don't you, Mr. Peterson? He's my pride and joy. Even if he hates me for the choices I make and pushes me buttons more than he should. Do you have any regrets? Only one. Not to have my beloved wife by my side. She died when Harry was little. My sweet Jane. She gave the boy confidence. Since the criminal nature of your
job means you could be arrested. Are you not afraid of what would happen to your boy if you were? No one will ever take my son away from me. If that ever occurred, I'd hunt the bastard down and rip off his head with my bare hands. Jó, az már fenyegetés. Why do you keep on working for the gang, Joe? You know it doesn't suit you. It's true, I hate this job. And I know I made some bad choices, but I'm a wet boot boy now. People won't forget it. You could leave tomorrow. Start another life in another town. That's easy for you to say, Doctor. We are poor. My son's weak. And there's no way he'll endure another disappointment. Most komolyan, miért nem mennek inkább más városba? Hogy tudtunk. De végülis meg lehet érteni az ő szemszögét is. Utálja azt a melót, nem szívesen csinálja, de hát a fia miatt elvállal mindent. Mondd neki, a fia a legfontosabb most a világon. Hogyha már az felségét elvesztette. Na, akkor beszéljünk még csak arra. Joe Peterson, he's the villain here, isn't he? But you seem to know each other. I've known Joe for years. I saw him box once or twice. He was a friend then. But these days, he's just another thug. What can you tell me about Mr. Peterson? Besides his behavior toward you, obviously. Colossus Joe was a decent boxer, good one even. But after his wife passed away, he found every excuse to stop training. Just wanted to pick fights with everyone. Hát a gyász nem könnyű. Egyszerűen gyáva. Nem, hát... It's never easy to find a new path in life, especially after the loss of a loved one. But crime is certainly not the best option. We've all had some rough times, haven't we? But most of us don't use our fists to see us through. And no one has ever stood up to this thug. Nobody would be fool enough to stand against a wet boot boy. Van egy rossz hírem, hogy én az leszek. What do you know of Harry Peterson? The boy seems so fragile, not like his father at all. Harry's a good boy, but he spends most of his time complaining. He's had it tough, all right, but he needs to grow a pair. What troubles him exactly? Well, despite being his father's son, almost everything, I think. He never wanted to come to Whitechapel in the first place. Hates this place more than most of us. Goodbye. Eddig úgy mondom, hogy Whitechapelben tényleg, hogy vannak jó emberek is, mert ha úgy nézzük, Joe is úgymond jó ember. Mindent megtesz a fiáért, csak azért milyen áron. De eddig talán a legpöcsebb NPC, ez az atya. Meg a író. Na és akkor szerintem mindenkivel beszéltem itt. Már megnézzük. Hát Dorothy Crane-nel nem tudtam. Még az képest, hogy nem találkoztam még vele, mert nyomokat már nagyjából tudok is szedni róla. Találtam egy cetlit, hogy lucskos csizmán legyenek jegyzete. Azt hiszem, hogy Whitechapelben találtam valakit, akik a fiúk használni tudnak, a neve Albi. Az albérlet? Ostoba, a csizmám talpa, de szívós. Néhány gyógyszert kellett beszerezni a fekete piac számára, amiket gyorsan és nagy elégedettség mellett leszállított, bizonyítva ezzel rá termettségét. Következő találkozásunkkor bejelentem neki, hogy ezennel ő is egy lucskos csizmájú, legény és a parancsait ettől fogva az etőktől kapja. I'm sure Albert would like to know he's been accepted by the wet boot boys. Ezt is úgy kaptam meg, ezt a jegyzetet, hogy itt ezen a részen hát felderítgetek. Itt van egy rejtekhely amúgy, nem találtam semmilyen gyűjtetőcuccot. Itt volt pár ilyen bandita, és itt pontosan azon a részen volt egy jó erős Vampyr. 18-as szintű, úgyhogy eddig ez volt a legnagyobb szintű, de ezen levertem, szerencsére. És ő dobta.
Meg hogy remélem nem találkozok több ilyen. Wear a mask and save your life. Spanish influenza. Jó, hát ugyanúgy, mint a Covid-ba. Viseljen maszkot. Ne köhögjön. Maradjon otthon. És amúgy, ha tovább jövünk, itt van a... Hát ez ilyen bandita tábor szerűség. És itt, ezen a részen. Hát amúgy a térkép nem is nagyon jelzi. De a Vampyr ágénak amúgy ide szól az egyik küldie. Úgyhogy itt kis tisztogatások lesznek. Mondjuk ezek a keményebbek 16-17. Nem hiába van itt a tábor. Mondjuk egyenként kicsalgatom őket, azt levisszárom. Itt nézzük csak. Mekkorát sebzek rájuk? Sebzek azért rendesen. Így egy kis stun. Hát, ezért mondom, hogy mit se számít, hogy 17-es vagy akármennyi. Ez a kard kibebaszottul jó. Az képest, hogy 3-as szintű vagyok, be sem merek gondolni, hogy milyen akkor, hogyha én is ilyen 10-es leszek, vagy valami, akkor konkrétan hatatlan leszek, vagy mi? Ezeket úgy el fogom beállni, szerintem csak egy puszta pillantásommal szétszedem őket. Hol vagyunk térkép szerint? Hát térkép szerint szerintem itt nem is kell nézni nagyon. Használt prevent karó. Nem fogok meghalni, te fogsz meghalni. Szóval egy használt prevent karó. Nagyobb a kábítása. Ez még úgy nézzük jobb is. Jelentés Pembroke-ról. Mr. Geoffrey McCallumnak. Pembroke kórház. Uram, megfigyelés alatt tartottuk a Pembroke kórházat 2 hétre. Tehát akkor ez a Geoffrey a vezetőjük. A fejes. Hogy vampírok vannak ott, először is van bizonyítékunk egy női verzió jelenlétére a kórházon belül. A fennevad okos, úgy színezkedik, mint egy zavart páciens, hogy elrejtse valódi szentségtelen állapotát. Személyesen lapoztam be a kórházba, és hallottam, hogy a lény arról beszél, hogy vérre van szüksége, mivel a teste bomlásnak indult. Ez itt akkor ez a Vampyr ágiról beszél. És meg kell hitték, hogy vámpír? Hát ezek se normálisak. Új relikvia. A nagy vadászat. Dicsértessék az elsett bajtársainknak. Ezt nem olvasom végig, ha nem gond. De akkor ez egy... Hát ez ide tartozik. Hát a relikviáknak úgy nézzük, ebben a fele már megvan, úgyhogy haladunk szépen, lassan, úgyhogy ez egy fontos környék itt. És itt, ahogy kijövünk itt a tábortól, itt van egy ajtó, be lehet menni. Hát van itt egy vérfolt, úgyhogy... Ó! Akkor ez egy külön hely. Elhagyatott a lakóépület. Megtámadott néhány átkozott idegen. Segítek! Itt van Jonathan Race. A nyomozó, a doktor, a vámpír, a mindenes. Ne jöjjön hozzám a gusztustalan kezeivel. Mert ha tiszta a kezem, akkor hozzád érhetek. Na. Pont rosszul jöttem? Aha, ott van valaki.
Jó van, mert segítek, nyugi. Ezek legalább csak 13-asok. Itt vagyok már, nyugi. Na, tessék, meg vagy mentve. Örülsz? Még közelben se volt, akkor mit mondasz, hogy ne nyúljon hozzá? What happened? Milyen jó kalapja van. Add már nekem. You're safe now. A fellow Englishman. Thank you, sir. You are welcome! For a moment I thought those bloody heathens had killed me. What are you doing here? This place is not safe. Yeah, it's a cesspool, but it's mine. I came to collect some overdue rent. But those who still live here have gone completely bonkers. You're very lucky to be alive. Yeah, filthy immigrants. Fucking savages, every one of them. And now with this bloody fever, they're just animals. You can find safety of sorts in Whitechapel. If you're quick and cautious, you'll be able to avoid the savages. És tipikus az, hogy megmentem, azt nem is lehet vele beszélni semmit. Majd csak, hogyha visszamegy a helyére. Hát jó. Legalább ezt is megmentettem. Amikor úgy nézzük, akkor 3 embert mentettem meg. És akkor most ez hol fog menni? You had better return to Whitechapel without delay. Safety isn't really... Ja, Whitechapelbe megy majd vissza. Akkor majd ott beszélek vele, visszamegy. Még azt nem tudom, hogy ez most megy vissza, vagy miután alszok egyet. Remélem, hogy nem akkor. Szöveg vakírás. Oha. Szóval megvan a második ilyen braille note, ami kell nekünk. Hát itt. Az a baj, hogy így, hogy rámutatok a térképre, hogy hát itt, ez olyan, mint a vakírás, hogy így mutogatok, de nem tudom, hogy mit, mert mindegy, itt ahol van a bűnöző tábor, keresjük meg azt az ajtót, amit kellett nyitni, aztán már jó úton vagyunk. Itt tudok mondani. De ez legalább megvan a második, azt hiszem még vagy 2 kell. Na és itt, ahogy kutattam, utána megmentettem a szerencsétlent, itt van egy hulla, akinél van egy ilyen levél, hogy... Vagy nem bírok kiigazodni néha ezen. Petíció levél. Állítsuk meg Mr. Bates. Hónapok, sőt a évek óta kihasznál bennünket Cadogan Bates. Állítsuk meg Mr. Bates. Ha lenne több pénzünk és állandó munkánk, sosem bérelnék az ő nyerészkedő lakások közül. Állítsuk meg Mr. Bates-et. Mindannyian jól tudjuk, micsoda visszataszító ajánlatokat tesz azoknak a nőknek, akik nem tudják a heti... Jaj, nem már. Mondjuk őt közösen kérdést követjük, hogy azon a változtasson valamit. Szóval... Nem is kellett valami, igazából megmentem azt a faszopót, mert akkor úgy látszik tényleg, hogy... Ez szépen kiadja a lakásokat, albérletbe, azt mondjuk a nő nem tud fizetni, azt másra is lehet fizetni. De szerintem mindenki tudja, hogy mire gondolok. Na most itt az ide egy újabb nyomnak. Clayton Darbyról. Aha, így ide kell állni. Mi van? Ja, meg kell várni, hogy jöjjön. Popa. Egy bírom van, hogy Pipa Hawkins, van Popa, már csak tényleg a Peppa Malac hiányzik. Na. Kurál csak meg. Adj neki! Dögöd szét a lucskos testét. Ja, tudja, az lesz. You still want more from Christina? When we spent the night together, my wallet went missing. Are you calling me a thief? I don't have your stupid wallet. I know you. You're a nice girl. Can't we solve this amicably? No, I don't think so. And if you think you know me just because we share the bed together, you're just a lousy and arrogant journalist.
Hát jó. Jól tettem, hogy azon közöttük egy kis információért bármit. Most úgy látszik a csávónak nincsen pénz, azt nem oldhatnánk meg barátilag. Vagy egy rossz hírem, öcsém, lebuktatok. I cannot enter. Meg bírom, hogy zárva van azután, hogy kijönnek. Good evening, Christina. Change. Did you steal Clayton Darby's wallet? Tell me the truth, Christina. Of course I stole it. But I never thought he would come back to look for it. Why did you do it? He seems to trust you. For a time I thought he was different from other men. In the end, he just wanted to sleep with me. Same as the others. Hát na. Mit válaszoljak? Nagyon ez. Perhaps Clayton is different. Maybe you two should talk. A conversation couldn't hurt. I know what I am and what people call me. I sleep with men for money. If I can accept that, why can't he? No. My future is with the ones I love, not with Clayton Darby. The ones you love? The money you stole is not for you then? My brother is still in our hometown in Romania. I am the only one who can buy him a ticket to England. Aha. Jól sejtettem, hogy a testvér, vagy valamelyik családtagja miatt csinálja ezt az egész kurválkodást. Tell me, Christina, is it worth risking your health and your life for your brother's safety? He's the only family I have left. I had to leave Romania without him. I can't be happy until he is near me again. I understand your concern. I spent many months away from my family when I served on the front line in France. Every time I write to him, I fear I won't receive an answer. It kills me to know he is still there. Hát vége. Ez volt a szar régebben, hogy nem volt más, csak a galomposta meg az ilyenek, de hogy ha valaki meghalt távol, azt nem nagyon tudtad meg, most csak hónap múlva vagy. Hát az baj, hogy túl sok kockázatot vállal. But what about your life, Christina? Are you so worried about your brother's survival that you would risk your own? You think you know it all because you fought in the war. But my brother is no soldier. I know. We all understand the risks to soldiers, but we don't necessarily recognize the civilian casualties caused by these conflicts. Yes, wars are decided by rich men who will never take the risk of being shot, raped or maimed. Ez de igaz. Sajnos ez túlságosan igaz. Does your brother know what you do to earn the money to bring him here? Don't be simple, of course not. And he must never know. Everything will be different once he is here with me. Hát úgy legyen, hogy itt legyen veled Krisztina. Hát más nem tudok beszélni vele. Na, és akkor most beszélünk az újságíróról, hogy lebukott. Good evening, Doc. Tell me, Clayton, do you really think this young woman stole your wallet? Christina? Yes. I recently met her. A nice girl, despite her questionable conduct. How exactly did you meet, Christina? During my investigation, I offered my hotel room to her to rest and get away from the street. And what happened? The next morning, my wallet and my watch had disappeared. I suppose that's what you get for being a good Samaritan. Irgalmas szomorítás. Ezzel volt be, meg is akart baszni. If you are going to sleep with a lady of the night, Clayton, I would advise you to be cautious. I can't really be mad at her, though. She's just trying to survive. She doesn't have many options. Jól látja. Was it wise to become so intimate with a woman you were supposed to interview, Clayton? Maybe it was. But I have learned to look for the inner truth and beauty in people.
Én mondtam, hogy be kell nyalni általában, szóval szerintem inkább azt mondom, hogy igaza van. You're right. I know little of your situation. What can you tell me about Christina? She's very sensitive. So nostalgic about her country. I saw her cry once because she'd lost a precious souvenir from her homeland. What was it? A scarf her brother gave her before she came to England. Why are you so concerned? You seem to have something on your mind, Mr. Dunn. We could make peace if I could find it and give it back to her. Well, I'm afraid she lost the scarf somewhere during her night shift. Szóval meg kell keresni a sáját. Do you know that Christina is hoping to pay for her brother to travel to England in the near future? I see. No, she didn't tell me that. But that explains many things. Do you believe she will ever see her brother again? As long as the war rages in Europe, I'm afraid her chances of seeing her brother again are slim to none. Goodbye. Ja, hát akkor meg kell keresni azt a sálat is. De úgy annyira bírom, hogy egyik NPC se mondja azt, hogy mi a faszomat nyomozol utánunk, mi? Hogy honnan tudsz ezekről a dolgokról? Figyelsz minket? Kukkolsz? Te mocskos szarházi. De egyik sem mondja ezt, amúgy én csak úgy rájövök az ilyen dolgokra. Hát, Jonathan Race a legnagyobb senkiházi, mindenki után kémkedik. Kifaggatja az embereket, utasítgat, én vagyok a legnagyobb manipulátor az egész játékban. Hát de nem. Na. Azt mondja, hogy nézzük a... Ja, igen, hát még amúgy hátra van még egy település, ez a West End. És ott is mennyi NPC van, bassza meg. Nem fogjuk megúszni ezt a sok dumálgatást, ez ilyen játék sajnos. Eddig konkrétan, hát a dokkoknál is a fele még hiányzik, fele dolgol nem tudunk. Kórházról nagyjából tudunk. Ez a két emberrel csak akkor fogunk találkozni, hogyha alszunk egyet, úgyhogy az még messze van. Whitechapelben meg még ez egy hiányzik. Meg Dorothy. Azon kívül meg vagyunk. Mert mi akkor West End. Basszus, annyi NPC van amúgy. Mindegyiknek a történetszállat fejbe tartani nehéz. Kicsit. És a mellékületésekről nem is beszélünk, tehát... Még ezt is... Hát van jó pár mellékületés. Ja. És még ki tudja West Endben mennyi ez. Mi nézzük, most van 3840 XP-m, úgyhogy nem is csináltam szinte semmit, csak megöltem, vagy 20 Vampyrt, 3 vérfarkas, pár egy adagnyi banditát. De hogy mennyi XP-m lesz a végén, azután, hogy megcsinálom az összes mellékületést is, azután alszok egyet, na arra leszek kíváncsi, de szerintem egy olyan 15 000 lesz. Na, szerintem nyomozásból nem tudunk többet csinálni egyenlőre, úgyhogy majd a következő részbe bele fogok vágni, de a mellékületésekben minden. Kíváncsi leszek itt a dolgokra, meg egyáltalán mindegy az se, hogy kinek adjuk a dolgokat, meg kinek nem. Kinek adunk igazat. Ez egy eléggé bonyolult játék, hogy mond. Nem azt mondom, hogy eddig egyszerű lenne, mert nem egyszerű, mert egyáltalán nem mindegy, hogy milyen döntést hozunk. Sajnos úgy, hogy innen fogom majd folytatni a következő részben, ami talán nem lesz ilyen sok beszéd, remélhetőleg. Úgyhogy akinek tetszett a videó, azzal találkozom majd a folytatásban, addig is sziasztok!